Most a Hadtörténeti Múzeumok Éjszakája című rendezvényének azt a reflektor belsejét mutatom, amelynek a külsejét majd egy másik képsoron fogjuk látni. Ez az iffénylámpa fényét adó olyan színelőtoló berendezés, amely szín, itt a kezemben látható, úgynevezett hatásfokszín előtolását végzi. Azért hatásfokszín, mert ez beles szén, tehát a szén belsejébe egy fémoxid réteg és fémoxid szál található. A külseje rézzel van bevonva, hogy az áramot jobban vezesse. A készülék részben rekonstrukció, részben pedig restaurálás. Most azt kérem, hogy a kamera kicsit menjen hátrébb, mert hogyha közel van, a kamerát egyfelől tönkreteszi, másfelől pedig a kép elvakítja a fényérzékelő berendezését, mivel Bill berendezésével vagyunk kapcsolatban, nem pedig egy használható analóg berendezéssel. Megnézzük, hogy mire vittem. Megpróbálom beindítani a berendezést. Láttuk a vakító fényt, amely a